önöket Hamburgban, ahol a helyi idő 19 óra 30 perc, a hőmérséklet 10 Celsius fok, biztonságuk érdekében kérjük a gépállóhelyre érkezéséig, maradjon a körülhelyükön csatolva, kézi csomagjaik levételekor óvatosan nyissák ki a csomagtartókat, nehogy valami kiessen és sérülést okozzon. Mielőtt elhagyják a fedélzetet, ellenőrizzék összes kézipodgyászok meglévét. Nemes Sándor kapitány személyzete búcsúzik önöktől. Köszönjük, hogy utazásokat a Malévet választották. Reméljük kellemesen utaztak velünk, és hamarosan viszontlátjuk önöket a Malé és a Van Bird más járatán is. Viszontlátásra. Ladies and gentlemen, welcome to Hamburg, where the local service house frost levels the outside temperature is 10 degrees centigrade. Please remain your seat after the captain has switched off the fasten seatbelt sign. As you receive items from the overhead bins, please be careful of cement articles from falling. Before leaving the aircraft, please check around you for any personal belongings you might have on board. Captain Nemes and the entire crew thank you for flying with Malé. We hope you have enjoyed this flight with us and we look forward to seeing you again soon on another Malé Van Bird flight. We wish all our passengers a safe and comfortable onward journey. Goodbye. Meine Damen und Herren, willkommen in Hamburg, wo die Uhrzeit ist 30 Minuten Außentemperatur beträgt 10 Grad. Bitte bleiben Sie bis das Zeichenfehlheit gut anschnallen ausgeschaltet ist. Bitte entnehmen Sie das in der Gepäckablage über Ihnen versteckte Handtücher.